Start elült a Soroksári Handicap második része, és remekül jött el mindenki a géptől. Twinkling pláne, mert ő vezet. Twinkling nagyon vezet két hosszal Indigo Star előtt. Radium a harmadik pozíció, majd Annalise Kengyel fut a további sorrend. Ott van Golden Sun, Starlit Sky, valamint W színeit látom most egyre a mezőny végén, de nagyon jól együtt galoppozik az egész társaság. Az ügető átjárót elhagyva, Twinkling előnye elfogyott, fölérte az egész mezőny, szinte egy bolyban, egy 4-5 hosszon belül, sőt 2-3 hosszon belül galoppozik mindenki. Az élen változás történt, Indigo Star, Radium, valamint Annalise mentek el vezetni, Twinkling pedig kezd visszaesni, Starlit Sky jelenleg a mezőny végén. Amikor már a kanyarban vannak a lovak a 8-as táblához közelítve, Indigo Star, aki eddig nem sokat mutatott, nagyon jól galoppozik ott Radium mellett. Indigo Star, Radium, W is jön hátulról fel, Twinkling most már visszaesett, Golden Sun is egész jól tartja magát, valamint érkezik Kengyel futó Vargával, amikor befordulnak a lovak a célegyenesbe. Indigo Star váratlanul nagyon jól mozog, de egyelőre azonban vezet a favorit Radium. Radium ott az első Golden Sunnak nem van útja belül a falon, kívül W zárkózik nagy lendületet. W Pajzs Gáborral fölmegy a vezető lovak mellé, és W fogja megnyerni a versenyt. W-nek hatalmas a lendülete, W a tábloszlopon belül úgy tűnik, hogy talán tudja növelni az előnyét. W vezet legalább 5-6 hosszal, Indigo Star mögötte még mindig a második. W Indigo Star Kengyel futó, Radium visszaesett a negyedik helyre, és W nyeri a versenyt. W az első Pajzs Gáborral, ezzel elveszíti a nyeretlenségét. Második Indigo Star lett, Kengyel futó pedig a harmadik. A W-től vártuk már jó futást. Radium hiába vezetett sokáig.